Teljesen határozottan, olyan csi. Jó van. Olyan van, szólám, vagy tüzelj, legyen benne tűz. Mehetünk. Sima bal, 50, jobb 3. 50-re bal 21. Majd 50-re jobb 21. Jobb 21-es ez. Majd sima bal. 80 átlő, és a végét fékezed, mert bal 1 az úton. Ez bal 1? Ez bal 1 az úton. 80-at megyünk, sima bal, vége fék, mert jobb 1 emel, és az árokra figyelsz. Sima jobb. Igen. 100 bukkal rajta, sima jobb, és fékezed a végét, mert rajta jobb 3. Ötvenre sima jobb korláthoz, majd 100 púpot gázon és 81, majd sima jobb a végét fékezed, mert bal 2 úton. A bal 2 úton, majd 80-ra bal 2 úton, és 80 emel. Bal 2, majd sima jobb. Ötvenre jobb 1, majd sima bal. Ra sima jobb, hosszú, és a végét fékezett, mert bal 1. Itt a bal 1-ünk. Jobb 3. Jobb 3, 80-ra sima bal. Vagy 100, és jobb 4, 3, 3. Ez a 4, 3, 3, 3. Majd 80-ra jobb 4, és a végét fékezed, mert bal 2. Jobb 4 és bal 2? Igen, végét fékezed, mert bal 2. Jobb 1 belül ára, 30-ra jobb 33. Ra bal 23. És 80 bal 1. Kívül 23? Igen. 80-ra sima. Nem, 20. Na bocs, az jobb 2. 80. És a sima bal egy kicsit elcsúszta. Azért figyelj oda, most mi jön? A sima bal, majd sima jobb, és utána bal 4. Bal 4, 80-ra, bal 3, rajta jobb 2, és az elvezetőre figyelsz. Meg már kavicsos is. 80 átlő, majd sima jobb, 50-re sima jobb. Bal 22, 80 és cél, már ne öld meg magunkat.